ilyen A is. tömeges baleset fogalma az egyébként elég exaktan meghatározott. 7 bármilyen jellegű sérült, vagy annál több, illetve 3 T1, T2-nek minősített, ami azt jelenti, hogy életveszélyes állapotban lévő sérültől tömeges eseménynek minősítünk. Bármi is legyen az egy lakástűz, egy gépkocsi baleset, egy tömeges gázolás, egy mérgezés. De nagyon fontos az, hogy tulajdonképpen attól tömeges baleset egy helyszín vagy egy kárhely, hogy az ellátási kapacitás és az ellátandóknak a száma egymással nem korrelál. Aztán ez egy idő után kiegyenlítődik, és az is lehet, hogy minden egyes sérültre kiemelt mentőegység jut, de amíg ez az arány nem lép életbe, addig azokat az elveket kell követni, ami egy tömeges kárhelynél azért másabb, mint egy megszokott helyszínen, hiszen ilyenkor az első kiérkező mentőegységnek mérlegelnie kell bizony a között, hogy kinek az ellátását kezdik meg. Erre egyébként nagyon jó protokollok vannak, az úgynevezett triázsrendszerek külön felnőttre, külön gyerekre adaptálva, és ezeket az alapelveket kell megtanulni, és ilyen éles helyzetben tudni kell alkalmazni. Nem szabad az első kiabáló sérülthoz odaszaladni és ővele foglalkozni, hanem bizony alaposan fel kell mérni, hogy mivel állunk majd szembe, hányan lesznek a bizonyos kategóriákban, T1-től T2, T3, T4 kategóriájú sérültek ellátásába,